Szia, üdvözöllek a YouTube csatornámon! Párvi Patrícia vagyok, asztrológus és életvezetési tanácsadó. A február 24-i telihold igencsak különleges, több dologra fog rávilágítani. A telihold mindig egy feszültség. Na de miért is feszültség? Mert olyan dolgokra világít rá, amelyek elől nem tudunk elbújni. Ezek a témák most itt a február 24-i teliholdnál először is az érzéseknek, az érzelmeknek a kérdése, hogy elfojtjuk-e, kontrolláljuk-e ezeket az érzéseket, vagy engedjük az érzéseinket szabadjára jönni, áramolni. A másik kérdés, ami nagyon-nagyon fontos, és ez is kap fényt, a női tudás, és azok a karmikus sebek, sérülések, amelyek a női tudással, női minőséggel kapcsolatosak. És akkor van egy harmadik dolog, ez pedig a fizikai világunknak a szétesése, illetve újjáalakulása. Mondom is a részleteket. Ahogy említettem, ugye a telihold mindig egy feszültséget hoz, ebben az esetben a szűz és a halak jegyét kapcsolja össze, és mindkét jegy valamilyen fajta szolgálatról szól, amelyben sosem mi vagyunk a középpontban, hanem valaki más, vagy valamilyen ügy. De felvetődik a kérdés, hogy a szolgálsz egy embert, egy helyzetet, egy ügyet, akkor meg tudod-e azt úgy csinálni, hogy te közben megmaradj, vagy ez a szolgálat, ez együtt jár-e az önfeláldozással. Ez itt megjelenik például a telihold kapcsán. És maga a holdnak a helyzete is izgalmas, mert hogy kapcsolódik egy olyan égitesttel, amely az égi üzeneteket csatornázza, tehát jöhetnek ilyen fentről jövő gondolatok, megérzések, bevillanások, de a napnak a helyzete az még izgalmasabb. Mert hogy itt ugye, ahogy említettem, arról szól a dolog, hogy nem én vagyok a középpontban, hanem valaki más, vagy valamilyen ügy. De mégis megjelenik az a dolog, hogy ismerd meg önmagad, illetve önmagunknak a megismerése. Lehetőséget kapunk, illetve egy választási lehetőséget, hogy megismerem magam az érzéseim által, de hogy az hogyan jelenik meg az érzés. Úgy ismerem meg magam, hogy képes vagyok elfojtani az érzéseimet, hogy félek ezektől az érzésektől, vagy úgy ismerem meg magam, hogy igenis merem felszínre hozni azokat az érzéseket, merek szembenézni vele. Tehát ezt hozza, ennek a választási lehetőségét a telihold. És felszínre jön még egy dolog, ami itt ez az áradás, áramlás, kontroll kérdése, hogy úgy általában az életünkben megengedjük-e az áramlást, áradást, vagy kontrollálunk, beszabályozzuk a dolgokat, és akkor azt is érdemes feltenni, hogyha mondjuk kontrollálsz, elfojtasz vagy lefolytasz, akkor azzal mit nyersz, mert van valami hozadéka, biztonság, védelem, nem kell mondjuk úgy megmutatni magam, nem fognak úgy visszaélni a helyzettel, nem leszek kiszolgáltatott. Érdemes ezeket a dolgokat végig gondolni. És akkor van még egy téma itt az áramláskontroll kapcsán, hogy a spirituális erőnket, tudásunkat, az ezzel kapcsolatos viszonyunkat merjük-e árasztani, vagy ezt is elfogyjuk-e. És itt mondtam a tudás kérdését, ahogy a legelején említettem, hogy a női tudásra világít rá ez a telihold, illetve az ezekkel kapcsolatos karmikus sérülésekre. Női tudás, én azt mondom, hogy mindig is volt. Az egy más kérdés, hogy hogyan tudod kijönni. Csak egy picit belegondolsz, hogy pici numerológia. Az 1-es szám az egy férfi energia. A 2-es szám egy női energia. Azok az évek, amelyek úgy kezdődtek, hogy 1000, akárhány száz, azok férfi dominanciáról szóltak. A férfi ereje,
A férfi uralkodik, ő a király, a császár, az arisztokrata, ő mondja meg, hogy merre, és a nőnek igazából 2 szerep jutott, mondjuk így a feleség meg az anya szerep. Aki pedig ebből ki akar törni, vagy nem tetszett neki, mást akart megpróbálni, igencsak kevés lehetősége volt, illetve sokszor érte valamilyen kár, valamilyen sérülés, nem tudott beilleszkedni, vagy tényleg bántották is. És amikor 2-essel indul az, hogy 2000 akármennyi, az meg behozza a női energiát. És hogyha végignézzük a történelmet, oké, ez már az 1900-as évek második felében azért már ott volt, hogy a nők tanulhattak, képezhették magukat. Már nem csak ez a 2 szerep jutott nekik, de azért 2000-től fogva, vagy ezektől az évektől fogva igencsak teret nyert ez. És máshogy jelenik már meg a női tudás, illetve azt mondom, hogy egyszerűen kibontakoztathatjuk szabadon a női tudásunkat. És pont erről szól a képlet, hogy az a sok-sok idő, azok a hosszú évszázadok, amikor is ott volt a tudás bennünk nőkben, de azt el kellett folytanunk, el kellett nyomni azért, hogy egyszerűen túléljünk. Na, ezekre a sérülésekre vetül most fény, és kifejezetten azokra a sérülésekre, és így mutatja a képlet, hogy amelyeket társ minőségben elszenvedtek a nők, mert hát úgy kellett viselkedni, hogy az elfogadható legyen. Rámutat azokra a karmikus sérülésekre, ahol a társ minőségben hát nem az alázat, hanem az alázatoskodás jelent meg, vagy az a fajta alázat, ami már az elnyomással járt együtt. A szolgalelkűség igazából. De nagyon fontos, hogy ott van a gyógyulásnak a lehetősége is. Mert hogy ez igazából, hogy most rámutat a telihold, oké, értjük, de azért mutat rá, hogy lehet vele dolgozni, és persze itt nem mindegy, hogy hogyan dolgozunk. Tehát, hogy amit az előbb említettem, alázatot, azt tartsd meg. Alázatosan nyúlj ehhez a témához. Tehát az, hogy egy nő most megélheti a tudását, én nem gondolom azt, hogy attól a férfiaknak nem terem babér. Ez egy kiegyenlítődésnek a lehetősége, és ezért mutat rá a képlet, hogy ha ezt alázattal csinálod, akkor ez ki tud egyenlítődni. Tehát itt nem alá és fölé rendeltségről van szó, hanem mellé rendeltségről, és pont tök jó, mert hogy vízöntő jegyében van a női és a férfi principium, ami a vízöntő pont az egyenlőségről szól. Ennek a gyógyulási folyamatnak igazából egy fontos kérdése van, hogy a magadért való kiállást választod, vagy az elnyomást. És fontos megemlítenem még 2 dolgot ennek a témának a kapcsán. Egyrészt a tudáshoz, illetve az önmagunk megismeréséhez, ehhez a témához kapcsolódik egy úgynevezett táltos csillag, amely ugye azért extra képességeket hoz magával, de hoz megfogható dolgokat is, mint például a kitartás, a következetesség, az erős akarat, a teremtőerő és a transformáció, ennek a képessége, tehát hogy képesek vagyunk átalakulni, megismerjük magunkat, ez átalakít, illetve ez által alakulunk mi át. Ez az egyik dolog. A másik, ez egy állócsillag, amely vezetői minőségről szól, kifejezetten arról, hogy képes vagy-e vezetni az életedet. És ez az a minőséghez kapcsolódik be, a karmikus sérülések női testben, társas viszonyban. Tehát az a lényege, hogy úgy tudsz gyógyulni, hogyha a társas viszonyban megteremted az egyenrangúságot, és nem leuralod a másikat, nem ezt jelenti a vezetés egyik oldalon sem, hanem hogy a képességeidnek megfelelően irányítod az életedet, ami mondom nem is a saját magad elnyomása, ugye ezt skippeltük, de nem is a másik elnyomása, tehát kiegyenlítődés.
És akkor van még egy dolog, ami igazából az évnek a főfényszögét jelzi előre, ennek az előszobája. Erről a főfényszögről beszéltem egyébként az éves előrejelzésben, ez majd április 21-én lesz. Ez egy nagymértékű változás fizikai, földi síkon. Ez természetesen megjelenhet a személyes életedben, akkor, hogyha a te képletedben személyiségjelölő kapcsolódik ehhez a fényszöghöz. Akkor fogja érinteni a napi működésedet, a te életedet, a személyes életedet. De ez megvan nagyban is. Ez, amit említettem, a fizikai világnak a szétesése, a darabjaira szakadása. Ez érinti a termőföldet, érinti a pénzügyi rendszert, érinti azokat a dolgokat, amiket megszoktunk, amik számunkra stabilak, amik így biztonságot adnak. Na, ezek esnek szét. De megint csak azt mondom, hogy ott van az, hogy ezt máshogy rakjuk össze, vagy hogyha most nagy szót akarok mondani, akkor az emberiség máshogy rakja össze. Hogy erre képesek vagyunk-e, én azt mondom, hogy a személyes életeddel foglalkozz. Tehát, hogy mi az, ami már idejét múlt, és ezért kell elengedni, vagy máshogy összerakni, mert itt arról szól a dolog, hogy nem kell mindent kikukázni. Vannak igenis a régi dolgokból értékek, de nézd meg azt, hogy mi a valódi érték, és hogyan tudsz máshogy építkezni a valódi értékeid mentén. Ehhez persze tök jó, amiket az előbb mondtam, hogy felszabadítod saját magad, megismered saját magad, már nem a sérüléseid alapján dolgozol, nem akarsz senkit elnyomni, de nem is engeded saját magad elnyomni, tehát bejöhet egy kiegyenlítődés, és mered az érzéseidet áramoltatni félelem nélkül. Ez lesz igazából a teliholdnak a lényege, és ez adja meg azt a lehetőséget, hogy tényleg tud csillogni úgy, ahogy a telihold csillog az égen. Na, ha van bármi kérdésed ehhez, vagy saját képletedhez, akkor lent vannak az elérhetőségek, ott tudsz bejelentkezni, illetve tudod, tanítást is vállalok, tehát tudsz jönni, tanulni hozzám asztrológiát, szintén a lenti elérhetőségekre ír. Szia!